Ide figyelj, köcsökodban, meg foglak, széttörlek te. Köcsök, azért, mert N95-ös üdv. Ha ilyen vastag, hagyjad már, mögölnélek-e. Így meg fognak, ketté törnélek, szétabálom a szád. De figyelj, ide elmegyök, mikor össze az évzáró bulit, bazzag, s azt hiszekbe elmegyök. Kiveszem az egész szaszfécköt, ide fölültetlek a fukám, azt így, tudok a szét. Ennyi, nagyon a szétkaposlak, te rohadt geci. Figyelj ide, nekem nem ugathatsz, mert te azt hiszed, te vagy a hodban. Hát akkor tudod mit? Basszam ki a köcsög szádat, te rohadt buzi! Megfognálak, össze-vissza trancsíroznál, széttaposnál a fejed, és te egy sönkiházi buzi vagy az én szemembe. Lehet, hogy nagyobb embernek érzed magad, mint én, megfoglak, azt összeütlek. Figyelj ide, apafej, megfoglak, nagyon rosszul fogsz járni. Azt szét fogom szoptatni az arcodat. Ezt megígérem neked, és amelyikkel már szórakoznom munkáján, mög fogsz dögleni, mert tesójaimért kiállok. Mögértötted? Nem ülsz le, te rohadt geci. Ja, és én. Ja, és te geci, meg foglak össze-vissza foglak ölni, te rohadt buzi. Basszam ki a szád, te köcsög, hozd most! Ide